A jó alkoholista mindent megiszik. Ez valószínűleg mindig így volt, és talán így is lesz. Magyarországon már a 12. századtól van bizonyíték arra, hogy sört is főztek, nem csak bort készítettek. Ahol most vagyunk, Kőbányán, az 5-ös számú fővárosi sörfőzde, védett épületei, semmi köze nincs a városi önkormányzatokhoz, egyszerűen ezt a nevet választották neki, abban az időben még lehetett. Ott látható Mátyás király, őt használták cégérként. Egyik legjobb sörük volt a Mátyás sör. A sörfőzdét 1912-ben alapították, akkoriban az ipari épületeket is komolyan vették, a város díszének tekintették, ezért általában jobban néztek ki, szép, de funkcionális épületek voltak. A név találó volt egyébként, mert ez tulajdonképpen az 5. sörfőzde volt a környéken. Ebben az időben ez az 5 kőbányai székhelyű sörgyár és a Hagenbacher Budáról látja el az ország, a Trianon előtti ország 2/3 sörrel. Az idők folyamán volt, amelyik csődbe ment, például a Király sörfőzde, volt, amelyiket bekeverezte a Dréher, ezt például a 40-es években vásárolta fel. Államosítás után kőbányai sörfőzde volt, majd ez a terület a Globus koncertgyárhoz került. 1990 után pedig mindenféle furcsa viszonyok alakultak ki, de minden esetre itt van újra működő úgynevezett kézműves sörfőzde, például a Mad Scientist. 2016 óta működik ebben az épületben a főzde, nagyon széles skálán mozgó termékpalettával. Évi kb. 3-400 ezer liter sört készítenek. Rendkívül kísérletezőek, különféle ötleteket kipróbálnak, és megnézik, hogy mi működik és mi nem, vagy nem annyira jó. Ilyen különlegesség a hordós érlelés, például bourbonös hordó, viszkis vagy tokai asszus hordós verziók. Vannak változatos ízesítések, vagy különféle élesztők, illetve különböző országokból származó alapanyagok. A legkülönlegesebb termékek ilyen viaszolt üvegekbe kerülnek. Ezek általában nagyon kis példányszámú termékek, 1-1,5 éves érleléssel, nagyobb alkoholtartalommal rendelkeznek, és maximum 3-400 palackal lesz belőlük összesen. Aztán vannak tartályban érlelt, egyszerűbb, de azért kísérletező jellegű sörök. Mint ez az Imperial Stout típusú, ezek sokkal erősebbek, testesebbek 10%-os alkoholtartalommal. A víz tisztítása után ásványi anyagokat adnak hozzá, malátát, éresztőt, és a többi pedig a csapat kreativitásától függ. De minden alapanyaggal kísérletezhetnek, különféle országokból származhatnak, ezekből más-más ízvilágú termékek lesznek. Ezek gázfűtéses forralók, ahol sörtől függő, hogy mennyi időt tölt el. Ezek az erjesztő tartályok. Ezek pedig a palackozó címkézőgépek. A címkézés általában valamilyen különleges, egyedi dizájnú címke.
Aztán a sört beletöltik a palackba vagy hordóba attól függően, hogy hogyan kerül értékesítésre.